Otem, mit csinálsz? Játszol a telefonnal? Ki van a telefonban, Agyi? Nagyi van a telefonban, Lotem? Lotem? Szia! Mondja, szia, Nagyi! Szia, Nagyi! Gyere! Nagyi? Nem sokára megyek. Puszi Oh. Nagyinak. Igen. Nagyi? Mondja, szeretlek, Nagyi. Nagyi? Mondja, szeretlek, Nagyi. Nem baj, szép. Szék. Mondjad a Nagyinak, itt a szék. Mondjad, itt a szék. Lotem, hol az asztal? Hol van az asztal? Lotem? Hol van Lotem feje? Apu feje? Hoppá, vigyázz, el fogsz esni. Tupim, szintányér. Szintányér, igen. Record? Tánc! Tánc!